A választ akartad hallani. De igazából ezt akartad hallani. Akkor miért kérdezed? Akkor meg miért kérdezed? Mert ezt a választ akartad hallani, csak nem esett jól. Mert vártam tőled valami segítséget. Nem tudok segíteni ez ügyben, neked kell eldöntened. Miért nem tudok? Mert nem vagyok az érzéseidnek a De én sem segítsége, tudom. érted? De én sem tudom. Az én érzéseimben kisegíti. Ha? Az én érzéseimben kisegít. Akkor Honnan tudod? mondjad, segítek. Honnan tudod? Akkor mondjad, segítek. Nem mondom. Miért nem? Nem mondom. De miért nem? Nem akarom. De mondjad, én imádtam. A tiszta víz a hajam közt. Nincs mit. Kösz szépen. Nincs tiszta víz vagyok. Bemehetek az olaj alá esetleg? Nem Miért én nem? küldök, nem te. És Engem akkor kell mi van? küldetni. Akkor Ez meg van, nem a amikor te akarom. szín- Nem, ez De, nem a te de, színei időd. de. Majd kapsz helyet. De, akkor megyek be, amikor akarok. De. De. De igen. Nem jöhetsz be. De igen. És amúgy is rajtad van a kort Akkor is. megyek be. Nem jöhetsz be, csak engem kell küldetned. Akkor megyek be, amikor akarok. Menj már, nem jöhetsz be, ez szabályszegés. Akkor megyek be. Büntetéssel jár. Várom a büntetés, de akkor Ne megyek be. csináld már ezt. Akkor megyek be, amikor szeretnék. De most nem jöhetsz be, mert én nem engedem, és én vagyok a császárnő. Biztos? Igen, Biztos? igen, Tuti? igen. Na, segítségedet kértem, és nem segítesz. Segítek.